Na szóval, és ez itt a Crazy Show, ami egy ilyen újdonság a csatornán. Nem csak azért Crazy a neve, mert te vagy benne, Crazy Boy. Amúgy is Crazy Show lett volna. Hogyha Diamond Starra vagyok itt, akkor is Crazy Show lesz. És kész. Szóval, ez itt a Crazy Show első része, amiben a dislike-olókról szeretnék beszélni. És hát nem ígérem, de talán hetente lesz egy ilyen Crazy Show. Hogyha tetszik nektek, akkor like-kal bíztassátok. Szóval, akkor beszéljünk a dislike-olókról. Aj, ne zavarja már Crazy anyu. A blogomról már, írtam ezekről a dislike-olókról, de gondoltam, hogy miért nem fejteném itt is ki a véleményemet, ugyanis még a blogom nemrég indult, szóval igazából még nem sokan olvassátok, gondolom én, és gondolom, hogy akkor ide is csinálok egy ilyen videót, úgyhogy ja, szóval akkor kezdjük is el. Én nagyjából olyan 3-4 dislike-oló típust tudok elképzelni. Az első az, akinek tényleg nem tetszik a videód, tehát, hogy tényleg valahogy nem tetszik neki, valami hibája van vele, és azért nyomja meg a dislike-ot, mondjuk ezeket az embereket sem értem, mert akkor egyáltalán minek nézik meg. Tehát figyelmen kívül is hagyhatnák, no mindegy. A második, akik, ha meglátják, hogy mondjuk egy videódnak sok a megtekintés, vagy például annak a bizonyos embernek sok feliratkozója van a csatornáján, oké. Sexy time. Így van, gyere át te is. Jaj, Crazy a segged, ugyan már. Szóval, ha meglátja valaki, hogy sok megtekintése van a videónak, sok like-ja, vagy sok a feliratkozód, akkor ő azért is Vannak bizonyára sok a feliratkozója, akkor dislike-olunk egy kicsit. Én ezeket az embereket csak így tudom elképzelni. Írjátok meg lent kommentben, ti is, hogy ti hogy képzeljétek el őket. Siren Island voltam. Ezt minden videómban bele fogod mondani, Crazy. Ennyi lett volna ez a videó. Ne felejtsétek el lájkolni. Crazy, valamit végre figyelmen kívül tudnál hagyni? Jó, van, inkább egyél akkor. Ha tetszett ez a videó, akkor nem felejtsétek el lájkolni, iratkozzatok fel, és találkozunk a következő részben, már ha szeretnétek ilyen részt. Ne felejtsétek el ezt is leírni kommentben. Sziasztok!